Medicínlabdára, botokra és saját erőnlétükre is szüksége volt a gyerekeknek a körzeti diákolimpián. A nagyatádi városi sportcsarnokban megrendezett versenyre 5 csapat nevezett, így érkeztek gyerekek Lábodról, Segesdről, Kutasról, és a nagyatádi közoktatási intézmény iskoláiból is állítottak 2 csapatot. Év elejétől kezdve heti egy alkalommal szerep, vagy gyakorlunk az Árpád iskolának a tornatermében, és tulajdonképpen a 2 csapat is azért jött így össze, mert nagyon sok gyerek van, nagyon ügyesek igazából, és nehéz válogatni közülük, de ilyenkor már azért a fél év utánra érdemes egy kialakult csapatot rendeznünk, és a jobbik csapat megy természetesen a megyeire, hogyha tovább jutnak a nagyotárják. A gyerekeknek összesen 7 feladatban kellett megküzdeniük egymással, melyeket minél gyorsabban és persze pontosan kellett teljesíteniük a csapatoknak. Volt olyan, amikor, hogy mindannyiunknak bele kellett állni egy karikába, a másiknak ott kellett lenni a zsámoly mögött, és passzolni kellett a másiknak a labdát. De igazából ez az a jó benne, hogy ez időre megy, nem hogy a másikat leelőzni. Volt szlalomfutás, váltóbottal, meg akkor volt olyan, hogy volt a bóját, terpeszbe kellett állni, és át kellett csúszni a másik alatt, és akkor bele kellett menni a hula-hoop karikába, meg kellett kerülni a bóját, és rátenni a medicinlabdára, és akkor ugyanaz, csak fordítva. Neked melyik feladat tetszett a legjobban? Melyikben voltatok a legügyesebbek? Szerintem a futásba. Míg a 2 atádi csapatban a 3 iskola legjobb diákjai kerültek be, addig a vidéki iskoláknak saját tanulói közül kellett kiválasztaniuk a legügyesebb gyerekeket. Az atádi csapatokkal nagyon nehéz, ugye tudjuk, hogy itt sokkal többet esi óra, mint mondjuk Lábodon kint, illetve én a gyerekekkel ugye alsósokról van szó, hetente egyszer foglalkozom velük, de azt mondom, hogy maximálisan megtesznek mindent addig legalábbis. A 3., 4. hely azt gondolom, hogy talán meg lehet. Meg is lett, hiszen a lábodi diákok a 3. helyen zárták a megmérettetést. 2. a nagyatádi 2. számú csapat lett, míg a Diákolimpia megyei döntőjén nagyatádi 1. számú csapata vehet részt, remélve, hogy ott is legalább annyira jól teljesítik a feladatokat a fiatalok, mint a nagyatádi körzeti versenyen.